A harcművészet nem csupán önmagunk testi épségének védelmére szolgál. Tudtuk meg az Ákányszéken működő Karate és Harcművészeti Sportegyesület vezetőedzőjétől. A karate ez Ákányszéken oktatott formája, komoly nevelő célzatú is, melyet láthatóan nem bánnak a tanítványok. Ballába van elő mindenkinek! És szépen próbáld először összehangolni, hogy megakadjál, hanem szépen, pontosan csak olysz ki van, mész előre. Fönn a kéz, és és a hátsós ugyanúgy csusszan hátra a pajzsal. Csusszan, a másiknak meg bum, bele kell szágódozni. Én magam is egy nagyon-nagyon kezelhetetlen energiadús kamasz voltam, és mégis ez az a dolog volt az, ami engem mindig a helyes úton tudott tartani, kisebb-nagyobb eredményekkel, és ez az, ami ösztönzött engem arra, hogy én is ekképpen segítsem a felnövekvő generációt, mert hát látom azt, hogy elég sok problémával küzdenek, én pedig úgy gondolom, hogy nekem ez a fegyverem ahhoz, hogy valamilyen segítséget legyek képes nekik nyújtani. Milyen volt a fogadtatás itt Zákányszéken? Ugye korábban itt még nem volt hasonló küzdősport oktatás. Hogyan fogadták a gyermekek és a szülők például? Nagyon-nagyon kíváncsian vártam, mert én is a Zákányszéket igazából egy pár hónapja ismerem csak, és nagy izgalommal töltött el, amikor jöttem az első edzésre, és meglepetésem egy nagyon-nagyon meleg fogadtatás várt, de már az előkészületek során is a művelődési ház vezetője is nagyon nagy segítségben volt nekünk, illetve az általános iskola igazgatónője, mert lehetőséget biztosított számunkra arra, hogy egy bemutatót tarthassunk az általános iskolába, és akkor ezzel ténylegesen megmutassuk magunkat. És utána hála az égnek egy viszonylag jelentős létszám jött össze egy Zákányszéken, és azt kell, hogy mondjam, hogy feleslegesen soha nem dicsérek, valóban látszik a szó teljes mértékében pozitív hozzáállásban a falusi vér. Az, hogy ők még valóban nem a gép előtt ülnek, hanem ők tényleg egy nagyon egészséges gyermekkoruk van, ez mind a hozzáállásukban, és mind a mozgástanulásukban nagyon-nagyon látszódik. Ez a kezdeti lelkesedés, ez még most is kitart? Körülbelül hány gyerek van most itt az edzéseken? Mivel most egy hónapos távlatról beszélünk, ugye, így morzsolódásról nagyon még nem beszélhetünk, mert ugye most jön a második hónap, amikor nekem a visszaellenőrzések ezek meg lesznek. Azt kell, hogy mondjam, egy ilyen közel 20 fővel tudunk most jelenleg dolgozni, és az edzéseken is gyakorlatilag mindig részt vennek. Természetesen elfoglaltsága mindig akad, betegség sajnos mindig akad, de azt látom, hogy hála az énnek rendületlenül járnak edzésre. Megtolod, csattan, és jön is vissza, jó? Kyokushin karate, az a karate, amit mi művelünk, ez búdó karate, ami azt jelenti, hogy embernevelő célzatú. Ennek az a lényege, hogy olyan hasznos, pozitív tagokat adjunk a társadalomnak, amikből nyilván természetesen a későbbiekben kamatoztatni tud az egész társadalom. Ezt az egész karatét Sosai Matsutatsu Oyama alakította meg, és azért tűnt ki a többi közül, mert ez egy full kontakt karate, ami azt jelenti, hogy mi valóban teljes erővel ütünk, rúgunk a küzdelem során, és viszont ez hatalmas fegyelmet igényel, mert nagy a sérülésveszély, egy nagyon nehéz út is ez, és ebben van igazából ennek a karate irányzatnak a kulcsa és a nagy-nagy lehetősége, hogy a fegyelem nagyon-nagyon társul a nagyon komoly és nagyon kemény munkával. Bum, és helyezünk. Nyújtsd ki a kezedet, ne legyen behajlítva, ki van nyugva. Sok új dolgot lehet tanulni, és számomra ez a sport egy új dolog, és hogy mindenki kedves és fegyelmezett, és hogy én is úgy érzem, hogy meg tudnám magam fegyelmezni itt, mert nem vagyok valami nyugodt gyerek. És milyenek voltak az eddigi órák? Hogyan telnek? Tamás senpai remekül tartja, hogy mindent remekül, hogy új dolgok, mindent elmagyaráz apránként, ajánlat, hogy miket szabad, miket nem, hogy vigyázzunk egymásra, akármi is van. Szeretek ide járni, erősödök, meg jobban meg tudom fegyelmezni magamat. Milyen a csoport? Milyenek itt a csoporttársak? Kedvesek, akkor Tamás senpai jól tanít, nagyon odafigyel mindenkire. Emlékszel még az első órára, hogy milyen volt? Igen, kicsit izgultam, hogy milyen lesz. És azóta? Azóta sokkal jobb, most már nem izgulok annyira. Van-e valami kedvenc részed itt az órák alkalmával, amit kifejezetten nagyon szeretsz? Nincs, mindent szeretek. Hallom itt, hogy mindenki mondja, hogy osz. Ezt mikor mondjátok, ez mit jelent? Hát, hogy a Tamás senpai mond valamit, arra azt kell válaszolni, hogy osz, határozottan. Pajzscsere! Osz!
Úgy gondolom, hogy a lehető legfontosabb dolog mind az iskolákban, mind egy ilyen egyesületi munka folyamán az, hogy kiépítsük, kialakítsuk a gyerekben azt a hozzáállást, ami a későbbiekben egy nagyon-nagyon jó táptalajt fog adni a mozgásforma elsajátításához. Mi a cél? Azon kívül, hogy ugye, ahogy említette, nevelik is ezáltal a gyerekeket, esetleg versenyekre is készülhetnek később? Így van, a lehetőség az mindenki számára biztosított. Én magam nem vagyok egy versenyorientált beállítottságú, de már most is készülnek más helyszíneken, ugyanis több csoporttal rendelkezünk, hála az égnek, és valahol most épp alapozó időszakban vagyunk, és készülünk versenyekre, így valaki, aki meg szeretné magát mérettetni, természetesen ebben is tudok neki segíteni. Így az elején látszik-e már, hogy vannak esetleg tehetségesebb tanulók, akik jobban elkötelezettek, úgy tűnik? Van, ilyenek mindig vannak, hála az égnek, akik komolyan veszik, mert szerintem az a hasonló motiváció van bennük, mint ami bennem lehetett 11 éves koromban, ugye. Ilyenkor mindenkit ezeket a keleti harcművészettel foglalkozó filmek azok, amik ugye megragadnak, és akkor az eredmények elérése motiválhatja őket, és akkor látják, hogy ott is kemény munka, nálam látják, hogy én is ezt elvárom, és akkor úgy is állnak hozzá, és hála az énnek, és azt kell, hogy mondjam, hogy a csapatnak több, mint a fele, talán az egésze nagyon-nagyon-nagyon jó hozzáállású, és ezt én a falusi vérnek tulajdonítom, aminek nagyon-nagyon örülök. Milyen idős korban érdemes elkezdeni, és egyáltalán ezt lányok, fiúk egyaránt űzhetik? Nem csak, hogy lányok, fiúk, fiatalok és idősebbek is. Az én tanítványaim a legfiatalabb, hogyha jól emlékszem, 7 éves, már betöltötte a 7-et, a legidősebb pedig 54, hogyha emlékezetem nem csal, és között mindenféle fajta nem és kor megtalálható. A karatének, a mozgásanyagának köszönhetően ez egy teljesen felépített strukturális rendszer, aminek az az előnye, hogy nincsen se korhoz, se előképzettséghez kötve, bármikor el lehet ezt kezdeni, és hát nyilván az ember hozzáállása és ideje fogja meghatározni azt, hogy meddig is képes eljutni ebben az útban. Mi a helyzet azokkal, akik például most hallanak erről először, tudnak útközben is csatlakozni? Minden további nélkül sok-sok szeretettel is várjuk egyébként az ő jelentkezésüket. Mint minden csoportban itt is folyamatos a jelentkezés, edzésre érdeklődnek, akár telefonon, akár a Facebook elérhetőségünkön, akár itt személyesen az edzésen is, természetesen mindig lehet csatlakozni. Ugyanúgy bolykézzel kezdjük el, és az Zoli is megy hátra, én is megyek hátra. Récs! Négy! Csúszan! Szám! Sép! Jó! Kulturális programsorozatot szerveztek Sándorfalván, ahol minden korosztály találkozott